こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. Any more details on that call? Can't flow supposed till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow with the tape, paper, rip it clean slate. Here we go, dropping like Geronimo, popping trapper, can't flow. Nagyon-nagyon nagy szeretettel köszöntünk megint mindenkit Japánból Somával, egy olyan autó mellől, ami gyakorlatilag az anime, a manga, a film és a tudatunk szerint megalapozta a driftet és a japán autós kultúra egyik elengedhetetlen darabja, a Toyota AE86, amit Hachirokunak nevezünk, mert hogy ez a 86-ot jelenti japánul, ugye a Hachi a 8, a Roku pedig a 6. Ez volt az a világjegy, amivel egyébként a drift szárnyra kapott az egész földön. Lilu Dallas. Lilu Dallas, világjegy. Figyelj, meséljünk egy kicsit arról, mielőtt eláruljuk azt a népnek, hogy ezt is vezethetted, és megint nem szeretlek, hogy beszélj egy kicsit arról a bácsiról, akit úgy hívnak, hogy Keiichi Tsuchiya, hiszen a sztorik alapján vagy róla, vagy az ő mentoráról, Takashiról formázták azt a Initial D szériát, amit a Tekoru, és itt megint kiutalok arra, nem szeretlek, mert fiatal vagy, a Tekoru fiatalok ismernek, felnőttek, imádják, ami nagyját tette mondjuk Amerikában a japán kultúrát, vagy a japán autós kultúrát. Kicsit beszélj Tsuchiyáról. Hát ugye az a helyzet, hogy ez az úriember volt az, Keiichi Tsuchiya, aki a hegyek között szépen gyakorolta ezt a mesterséget, amit ma driftnek nevezünk, viszont akkor még nem hívták driftnek, ugyanis ezt egyfajta tougei megfogalmazással illetik, azt a technikát, amit a hegyekben alkalmazott. Ez hegyezés egyébként egész pontosan. Igen. És ezt arra használta, hogy gyorsabb legyen a kanyarba. Ez ugye ma már nem erről szól a drift, ugyanis mire átalakult ez sportággá, és ezt kihangsúlyozom, ez nem úgy történt, hogy nem ennek akarták, hanem ennek indult, de már Keiichi is ebbe a formába öntött át, amikor be kellett szorítani ezt keretek közé, és sport szabályokat kellett szabni, hogy ez egységesíthető legyen, akkor már arról szólt a drift, hogy ez egy látványos, technikás sport legyen, ahol tisztelik és szeretik egymást a versenyzők, és folyamatosan arra törekszenek, hogy jobbak és jobbak legyenek. Ebben a korszakban, amikor még ezzel az autóval csapatta, egyáltalán nem arról szólt, hanem arról, hogy ezt a rendkívül könnyű kasznit, ami 900 akárhány kilogramm, a 130 akárhány lóerős motorral, amit fel lehetett egyébként faragni ilyen 160 lóerő körüli teljesítményre, bedobja jó nagy tempóval a hosszú elnyújtott kanyarokba, megcsúsztan a hátulja, és ezt a túlkormányzottságot gyakorlatilag arra használva a buta futóművet kompenzálta ki, hogy jól beforduljon nagy tempóval. Ez az autó egyébként, mivel az összes Hachiroku iszonyat vékony anyagból készült, sajnos egyébként ezt is elérte egyszer a rozsda, úgyhogy itt ezt arra használták, hogy ha már elérte a rozsda, akkor könnyítsenek rajta, jól kilakatolták, és úgy voltak vele, hogy ráraktak üvegszálas elemeket. Itt hátul látszik egyébként, hogy egy ilyen overfender van rajta, illetve a hátsó szárny is ilyen anyagú, már rá eszkábált dolog, illetve az első sárvédő is teljesen üvegszálas, úgyhogy még könnyebb tud lenni ez az autó. Tulajánmondása szerint is épp hogy 900 kg felett van. Egyébként teljesen harmonikus ez az egész is, tehát én teljesen meg tudom érteni, hogy ez az autó miért volt tökéletes eszköz arra, hogy ezzel Keiichi kitanulja ezt a mesterséget. Meg hogy egyébként kiszállítson, mert hogy azért a sztoriból az teljes mértékben igaz, hogy ahogy az Initial D-nek a főszereplője, Fujiwara fiatalember ugye tofut szállít a családi cégben az ablakban a vízzel, hogy ez ne lötjenjen ki címmel. Ez egyébként a csávó életében, Tsuchiya életében megvolt, csak nem tofut szállított ki, hogy azt nem derítettük ki, hogy mi, de ugyanúgy ilyen autóval egyébként a hegyekben kiszállítós csávó volt. Na, nekem van egy magyar kiszállítós csávóm, úgy hívják, hogy P. Soma fiatalkorú, akinek ezt is odaadták, és ezzel is elment. Nem vagyok benne biztos, hogy driftelt vele, de már is nem driftelt vele, de már is meghallgatjuk azt a beszélgetést, amit bent vezetés közben előadhatott. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt.
Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Don't forget your shit, I'm got them custom hoes and prostitutes. Now I gotta let you know I'm about to deal it that I do. Got that perfect shit, got the cut on the dope track. Graduated so weed, now I'm in a boom crack. Don't do my nigga what he want me in the city shit. Making drug deals, but my nigga ain't gon' be the shit. Said to me, we shot it later on that afternoon. Talk about the business of the dope that we about to boom. You can find AE86 in Hungary. Yeah, but it's so rare. So rare, right? Yeah, very rare. And if it's even if you can find it, it's not in a bad shape, not in a good shape. Or not in a good shape, that's why. Yeah. But the car feels very light, even the steering without power steering. That's right. Your first time driving a right-hand drive? No, I drive right-hand drive because my friend has a Supra. Oh, okay. So yeah, but obviously it's not my everyday routine. So So you like Japanese cars? yeah, I'm very fan of Toyota JDM, Lexus. right? Oh, Lexus. Yeah. I have an ISF and a GS 300. Oh, ISF. Yeah, Oh, nice. and my GS is for drifting. Yeah. So it's making close to 600 horsepower. Ah, okay. And me with my friend building these kinds of cars. Nice. So we are building race cars, drift cars. Cool. I am You? responsible for the wiring and the Oh. electronics and also the tuning. Oh, the race car Yeah, in Europe, right? in Europe, drifting. Drifting. Yeah. Okay. And my friend is building the engines. So we are specialized on the 2JZ. Oh, I see the 2JZ. You need the 2JZ to on your Aristo. Yeah, I have the 2JZ in Aristo. You put already? It's in. Okay. The stock it was naturally aspirated. It's manual. Yeah, I swapped to a BMW transmission, Okay. a manual transmission. All right. I just want to make sure. Don't worry. It's better to think twice than... Yeah. Na, közben egyébként ide is kommentelek egy kicsit, mert itt el voltam varázsolva a dolgokkal, hogy hát ez megint egy fura élmény az RS6 után, hogy most egy hacsirokot vezetek Japán útjain. Nincs benne szervó, teljesen analóg az egész autó, egyébként gyönyörű szép állapotban van, gyönyörű szép belseje. 900 akárhány kiló az egész Verda. A váltója az kicsit fura, de egyébként nagyon jól érezhető az egész autó, így tényleg mint egy gokárt az egész, úgyhogy majd, hogyha kicsit jobban így megszoktam a dolgokat, majd adok egy nagyobb gázt is, csak tényleg nem szeretnék én se a helyzettel visszaélni, se semmivel, úgyhogy meg a kedvességgel se, de borzasztó élmény amúgy eddig. It's very stiff. Yeah. Yeah. But not uncomfortable stiff. Yeah. Just stiff. It's a stiff, right? Yeah. But for this car, it's like 30 something years old, right? This is Yeah. I think So it's for completely understandable. no, it's 40 years old. 40 years Yeah. old. Damn. But it's a very good vibe. Yeah, good vibe. Driving a Hachiroku in Japanese street Yeah. with Yeah. a Chinese man along my side. Because now, just like when you're in Europe, you call Europe village, right? Yeah. Sometimes you live in Vienna, sometimes Austria, Yeah. right? Here, just like us, we sometimes live in Japan, we sometimes live in Thailand, sometimes we live in Malaysia and Hong Kong. We call us Asian village. Yeah. But the most
of the country in Asia, the best for the motor, for motorsport, for car life, is here, Japan. It's Japan. Yep. And is it the stock engine? Yeah, the stock engine. It's It makes basically a stock. It's 160 horsepower? 140. 140. 130 something. Yeah, I Okay, forgot. 130 something. Yeah. Compared to the cars nowadays, it's nothing, right? Yeah, but for nothing. 900 something kilos, Yeah, it's good. it's good. Because this car, many people recognize this car as a Yeah. JDM, and over the road, it's a drift car as well, right? Yeah, toge car. Yeah, toll Initial gate D. car. Initial D. Sounds still good, right? Yeah. Sometimes it like it hiccups. Is it normal? Not normal, but I don't know. Sometimes. I think maybe this is the first time it comes. Later, you should try my Subaru, Really? the GCA. You will like it. Is it also stock? Not. It's not stock. It's okay. It's a Group N car. It's a Group N rally car. The GC8? Yes. Wow, oké. Ez megint ugyanaz a helyzet, hogyha valaki, amikor még a Forza Horizon meg a Need for Speed előtt ültem, bejön a szobámba és azt mondja a 9 éves Somának, hogy 9 éves, nem is számítógépem 9 évesen, a 15 éves Somának, hogy valaha én hadseregot fogok vezetni Japán útjain, hát azt lehet, hogy még jól meg is verem, hogy nem mondjon ilyen szépeket, mert tényleg ez kicsit szokatlan, kicsit fura, hogy máshol ül az ember, váltó szokatlan, bal kézzel. Jaj, bocsánat, itt éppen szituáció van. Now, oké. Sounds so good. 4 AGE. I mean, obviously it's not a crazy fast car. Yeah. But the overall vibe. feeling, Yeah, the feeling, yeah, the vibe. the sound, the weight of the car, how you feel the steering wheel is. Yeah. 86 Oh. in Japan. Yeah. This is the vibes. Yeah. Yeah. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Hát gyerekek, ez nagyon kemény. Pont most mondtam az úriembernek is, hogy bocsánat, nem mindig veszi a páratlan fokozatokat, kicsit olyan nehezen veszi a váltó. Szóval pont most arról beszélgettünk, hogy egyébként ez nem egy bődületesen erős autó, mondhatni alig megy, de forgatni kell ahhoz, hogy jól menjen, de a teljes vibe, az egész érzés, hogy a hang, a kormányérzet, hogy közelülsz az úthoz, hogy nem kényelmetlen ülésbe vagy, de azért mégis fog egy kicsit, hogy ilyen go-kart feeling az egész, és itt vagy Japánban, hát ez valami nagyon durva. Igen, a váltóról egyébként igen, a páros fokozatokat sokkal jobban veszi, azt érezni. Menet közben oda kell rá figyelni, hogy biztos, hogy benne legyen a helyén, de biztos ez is benne van, hogy balkézzel nem annyira vagyok hozzászokva a váltás érzéséhez, úgyhogy ennyi, de a páros fokozatokat azokat sokkal jobban veszi. A teljes érzése a kocsinak amúgy az tényleg valami fantasztikus, hogy ezeken az utakon, ezekkel az autókkal, ahogy gázreakció, ahogy veszi, ahogy megszólal az egész, egyszerűen tényleg nem jutok szóhoz. Úgyhogy bocsánat, hogyha hülyeségeket beszélek, vagy nem összefüggőek a mondataim, de én olyan szinten extázisban vagyok, hogy ezt nem tudom elmondani. Úgyhogy nagyon jó az egész. Ja, és egyébként ez egy 40 éves autó, tehát hihetetlen. 40 év.
hihetetlen. 30 éve is még csak egy kószak fogalom voltam. 20 éve is még csak homokot ettem. Hihetetlen. You can feel the engine. Yes, It's very good. from the 80s. Yeah. Yeah. It's not just the sound, it's the whole feeling. Yeah. You can feel it in your spine. Yep. It's a pleasure. And you are now driving in Sakura City. Yeah. This is the point. Yeah. And the backfires are. Oh yeah, but Spot yeah, on. Yeah. Szóval egyébként nem nyitott rendszer van az autó alatt. Hát mondhatni nyitott, de hogy van a végén egy végdob, egy átmenő végdob, egy perforált csővel. Úgyhogy, de igazából nem is, tehát érzed az egész autót, érzed az összes rezgését, mindent, tehát hogy nem tudok mit mondani. Tényleg bocsánat, aki ebből az autótesztből most valami nagyon nagy okosságokat, meg véleményt szeretett volna kiszedni, de én képtelen vagyok értelmes mondatokat összefűzni, mert annyira el vagyok foglalva azzal, hogy hol vagyok és mit csinálok, hogy nagyon nehéz. Hát ez hihetetlen, tényleg. És most csinál velem selfie-t a csávó. De, very nice. Hihetetlen. Most megkérdeztem, hogy mi a történet ennek a sztorinak. Ugye majd el fogjuk mondani egy későbbi interjúban, de ugye az úriember azzal foglalkozik, hogy ilyen autókat ad bérbe itt Japánba. És a fő profi egyébként a Honda meg a Subaru, viszont úgy volt vele, hogy valószínűleg ez az autó, ez nagyobb figyelmet tud hozni ide a Japánba érkező fiataloknak, úgyhogy ezt aukcióról épp hogy nemrég vette gyakorlatilag. This way? Left. Left? Left. Oh, you sure? Yeah, left. Ah, okay. The whole feeling, the whole experience is very raw. Ah, yeah. The steering, every bump, you can feel it in the steering wheel. It's very good. Everything's so clear, right? Yeah, it's very nice. So clear. Thank you, sir. You're welcome. It was My pleasure. It was a Yeah. life experience. Really. You should. Yeah, you can try more. Ask me. It's crazy. It's crazy. Yeah. You like it? Yeah, you Yeah. just. Yeah. To be honest, I think you just made my whole life. Yeah. No worry. No problem. Yeah, it's crazy. Yeah. Visszatért a csávó, és csak rámutatnék a logóra, hogy ez is a csapatnak a része, illetve a bérelhető autók része, és ez így, ahogy parkoláztak ide vele szervó nélkül, meg minden nélkül, bérelnéd, tesókám? Teljes mértékben. Bármikor. Igen. Nem azt mondom, tehát ha valaki ide Japánba is, hogy csak pihenni szeretne kényelmes autót, az nem ezt fogja bérelni, de hát na, amikor rizsföldek között egy ilyen autóval mész, jobb oldalt, és érzed az egészet, hát ez valami nevetséges amúgy az egész. Úgyhogy a feeling az 10/10, tehát ebbe az autóba át lehet érezni azt, hogy miről szól Japán és az autós kultúra, de kényelmes az nem lesz. Itt kicsit meghazudtalom magamat, mert egyébként az ülés az pont rohadt kényelmes, annak ellenére, hogy tart, de hogy azért szervó, nagy gumi, azért úgy tekergeti a kezedet, hogyha belemész egy kátyúba, nem sok rugózása van az egész autónak, tehát olyan, mintha egy ilyen falapon ülnél, ami amúgy tök jól veszi a kanyarokat, és mellette van egy motor, ami akkor megy, hogyha széttiprod neki tiltás közelébe, de nagyon jó. Tehát ez egész kép, amit ad az autó, az hihetetlen érzés. És direkt mondom azt, hogy érzés, mert hogy nem hallod, meg nem látod, hanem ezt érzed, amit ez az egész ad. Megint azt gondolom, hogy az utolsó mondatok teljesen visszaadták azt, hogy micsoda élmények vannak itt Japánban, és mik érnek bennünket óráról órára, napról napra. Lesz még 1000 millió japán adás, mert forgatunk nektek folyamatosan, úgyhogy ma is köszönjük a figyelmeteket Somával együtt. Én ma megint nem szeretem őt, mert megint ő vezethetette, ez a legkevesebb. Már 3 adáson keresztül nem szeretsz.
Ó, de ezek nem egymás után mentek le, hónapok óta nem szeretlek. Hónapok óta nem szeretlek, jó van. Jövő héten is találkozunk, akkor is lesz természetesen garázs. Addig is kövessetek bennünket mindenféle social felületen, és kövessétek Somát is Instán. Jövő héten találkozunk. Sziasztok! A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Ha szeretnéd, hogy tiéd legyen egy egyedi uptiming mellény vagy baseball sapka, nincs más dolgod, mint a Szakál Metal webshopján regisztrálni a LabTiming kóddal. Így azonnal kedvezményesen tudsz vásárolni. 5000 forintos vásárlás fölött automatikusan tiéd ajándékba a sapka, míg 15 000 elköltött forint után az egyedi mellény.